Varga Livius vagyok. A víz mellé születtem, itt élek. Szoros kapcsolatban vagyunk én és a folyó. Pontosabban a folyó és én. Tudom, hogy a tiszta vízen nem kevesebb múlik, mint a túlélés. Éppen ezért figyelek oda, ha úgy látom, a folyó megpróbál üzenni valamit. Nemrégiben kézhez kaptam egy amolyan térképférét. Elindultam abban a reményben, hogy megértem, mit akar tőlem a folyó. Utazásom magasan a Kárpátokban a Tisza forrásvidékén vette kezdetét. Láttam, milyennek születik ez a folyó. Tisztának, frissnek, ihatónak. Aztán a Fekete és a Fehér Tisza összefolyásánál azt is láttam, mit csinálunk belőle. A Tisza bajban van. Erről szól ezernyi üzenet, sajnos ezernyi palackban. Nem tétováztunk, gumicsizmát húztunk, és földön, vízen, levegőben összehangolt támadást indítottunk a PET palack áradat ellen. Jó kalandnak tűnt, de hamarosan rá kellett ébrednünk, a szennyezés súlyosabb, mint gondoltuk volna. Vakmerő villámtámadást indítottunk a PET palackok egyik főhadiszállása ellen, a Ján-szigetnél. Elkeserítő. Amúgy ez egy vadon. De a túlerő fölénk kerekedett. Az a baj, hogy fogytán vagyunk a zsáknak. Pedig itt több 10 000 palack vár arra, hogy eltakarítsák innen. Erősítésre volt szükség. A vízügy jégtörőjének fedélzetén iskolások siettek a segítségünkre. Épp jókor, mert már kezdtük feladni a küzdelmet. Nagyon sok van, még fiú is jöhet föl. Figyelj, megy! A zsákok vészes ütemben telnek. Ha így folytatjuk, kicsi lesz az a jégtörő. Reméljük, hogy itt van benne. Azt nem értem, hogy a félepalack oké, de hogy cipőből hogy kerül ennyi? Tehát nem az, hogy kabát, sapka, sát, cipő, papucs, cipő. Ez az a pillanat, amikor végre kezdetét veszi a szervezett hadművelet. Kárpátaljáról és Vásárosnaményből érkezett fiatalok önként és válvetve küzdenek a megfáradt PET kalózokkal. A Ján-szigeten magasló szemétkupacok egyre kisebbek. Eközben a parton is mozgósítás veszi kezdetét. A PET palack szennyezés ellen több frontvonalon indult meg a támadás sorozat. De a palackok sorsa ezzel még nem pecsételődött meg. 2013 nyarán a Tiszából gyűjtött PET palackokból lelkes természetvédők úszótesteket készítenek és vízre is szállnak velük. A szervezőket a gyűjtögetésben sok helyi lakos is segítette azzal, hogy maguk is gyűjtötték az úszótestekhez az alapanyagot. A rajtra július 9-én kerül sor 10 órakor Tivadaron. Rájöttünk, hogy a PET palack áradatot úgy lehet megfékezni, ha saját fegyverét fordítjuk ellene. Sanyi, ott építjük majd a kerítés mellett. Elhatároztuk, hogy PET palackokból egy egész hadiflottát állítunk fel, és úgy indulunk csatába. PET palackból hajót? Az ötlet nem új. Olyat viszont, hogy a természetből gyűjtött környezetszennyező anyagból készüljenek hajók, még nem látott a világ. A felső Tiszán szinte tapintani lehet a feszültséget. Valami nem mindennapi készülődik. Én legalább annyira izgulok, mint ti. Az első tiszai PET kupa lassan a kezdetét veszi, mivel mi ugye kitakarítottuk a Tiszának egy részét, de hát még évek munkája lesz ebben. PET palackokból fogunk építeni, ami eléggé, hát hogy is mondjam, minden eleményre szükség lesz, viszont hivatásos emberek fogják vizsgáztatni. Ez egy verseny, ébredjen a verseny ősi szelleme, és anélkül, hogy egymás sarkárat hágnánk. Győzzön a jobbik! Az első tiszai PET kupát megnyitom! Innen nincs visszaút. A PET kalózok főhadiszállásán kezdetét veszi a munka, és a tivadari Diós kemping szinte egy csapásra átalakul hajóépítő műhellyé. Mit műhellyé? Műhelyekké, ahol egymás mellett egész PET hajóflotta készül. Tenger gyümölcseit fogják árulni! Lássuk sorban akkor a csapatokat és a hajóikat. Első egységünk a Csipet Bull. Mint látható, a hajóépítéshez áram kell.
De ahhoz nem egyszerű hozzájutni. Ő 4 lábhajtású, és valószínűleg a legügyesebb víziszerszám a földbolygón, igaz? Legalábbis az úszony nélküliek közül. Lili most nyugodtan röhög az embereken. Most nem fog visszacsapódni. Nagyon jó, oké. Most rajta vagy, azaz nagyon jó finom. Mehetünk! Az alapkoncepció, azon kívül, amit látunk, Ugye egy olyan hajót építünk, amelyik úszik a vizen. micsoda eredeti ötlet. Mit szoktak ezzel csinálni egyébként? Árnyékolják, nagyon erős a napsütés, akkor így egybe árnyékolónak használják, nehogy oda süljön a krupli. Nagyon frankó az ügy. Viszont azt nem értem, hogy lehet még egyszer behúzni, mert ez ugye nem egy zsákformátum, ez egyetlen réteg. Igen, de ők varnak belőle egy hurkát. Mivel vartok? Bálamadzaggal varrunk, ez az egyik legnemesebb anyag. Csupa természetes összetevőből, szakíthatatlan és mindenre felhasználható. Akkor ez tulajdonképpen a rögzítés technika apoteózisa a Tisza partján. És ezzel egyedülállóak vagytok, azt hiszem. Megnézed? Nézd meg! A következő hajóegység a petkányoké. A hajó neve Petkány. Mit is mondhatnék, nem aprózzák el a dolgot. Nagyban gondolkoznak. Köszönöm, Brigi. A hajó pincérnő, pultos, és hogyha rám hallgat, akkor ő lesz a kasszírnő is, meg szerintem ezen utazni az kiváltság lesz, azért meg lehet jegyet szedni. Milyen érzés térdig a pedben? Nagyon jó. A patkány nagyon óvatos állat, a petkány meg pláne. Arra törekszünk, hogy a lehető legtöbb gyártótól, fajtából legyen benne. Nem elégszünk meg csak egy típussal. Ez az újrahasznosítási ökuménia, azt hiszem. Úgyhogy túrok, kutatok, bemászok alá. Amikor valakinek ilyen elvont céljai lehetnek, akkor már nagyon biztos lehet a sikerben, hogy minél többféle palack ott, ahol egyáltalán nem látszik. Petkányok! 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 Na, szépen telnek a dolgok. Satszoltál már, hogy hány műanyag palack kerül végül bele? Hát 800 kilót fog eltartani durván. Következő hajónk a Tisza 2. Miért 2? Mert ez a csapat már hajózott a Tiszán pillepalackon. Hogy mi volt a hajójuk neve? Csak nem Tisza 1. Mekkora a merülése ennek a hajónak? Mert ugye úgy vagyok vele, mint az egyszerű mérnök. Vasból hajót, a vas nem úszik. De hát nyilván itt a sok palack megoldja. 1800 palack van benne. Ennek a tutajnak a teherbírása megközelíti a 3 tonnát. Nyilván ebből az önsúlyát levonjuk, ami olyan 5-600 kiló, tehát akkor egy olyan 2 tonna, amit elbírunk vinni. Igen. Ebből lesz az első milliárdunk. Szenet vagy búzát kéne szállítani. És akkor vízen lesz összerakva? Gyakorlatilag közvetlenül a vízparton, meg különben esélyünk nincs, hogy vízre rakjuk. Igen, igen. Viszont hát ez egy élettér. Mit lehet csinálni egy ilyen hajón? Pihenés. Szórakozás. Hintaágy. Hintaágy? Igen. A hintaágy a tutajon. Nézd, hát ez maga lesz az örömsziget. Jöjjenek akkor a tengeri malacok. Hol a hajó? Azt nem mondod, hogy veszel egy nagy levegőt, és rádülnek a gyerekeink. Itt a hajó. Ha megnézel egy pillepalackot, ez a baj vele. Törik, ropog, recseg, ropog, nem stabil, nem erős. Hogy lehet ezen változtatni? Nyomás alá helyezzük a palackot. Fogd meg most. Jó? Mint a tehén tölgye. Fogd meg most. Mint a bika. És ott Oha. alakul. Meg fogunk csinálni egy ilyen kis kalákát, ahol reményeim szerint mindenkinek meg lesz a maga feladata. A PET hajók sokfélék. Mégis van bennük valami közös. Mindegyikük részben vagy egészben a Tiszából kigyűjtött pillepalackból készült, felhajtó erejüket az újra felhasznált szemét adja, meghajtásuk pedig megújuló energiával történik. És ennek megfelelően építésük több napot vesz igénybe. A hajók építésébe mindenki szívét, lelkét beleteszi.
Vajon úsznak majd? Elbírják a legénységet? Holnap minden kérdésre megkapjuk a választ. Nektek is jó reggelt. Felvirratt az igazság napja. Ja, jó. Ezt nem hiszem. Rajta lesz a hajójukon. Ez rajta lesz. Ezért építettek egy batárhajót, hogy a kukásautót nem tudják elvinni, de a gyűjtőt igen. Ez rajta lesz a hajójukon. Vagy a meglepetések napja? 3. Az első hajóegység kész a vízre bocsátásra. Íme a Csipet Bull. A Tisza 2 még apró, de egyáltalán nem pillekönnyű darabkákban egyelőre. A szomszéd dokkokban is felpörögnek az események. A tengeri malac összeállt, és már úton is van a Tisza felé. Szorosan a nyomában útra kér a petkány is. Nehéznek éppen nem könnyű, viszont karcsúnak sem keskeny. Alapszabály, ne állj közé és a Tisza közé. Ünnepélyes vízletétel. Tengeri malac, Csipet Bull. 1, 2, 3. A Tisza 2 az elmaradhatatlan hintaággyal, és persze nem hiányozhat a petkány sem. A negyedik hajó is úszik, hivatalosan is a petkupa egy vízi verseny lett. Senki nem maradt szégyenbe, minden hajó úszik, ezt nem lehet elvárni ennél többet egyetlen amatőr hajóépítőtől, avagy hajómérnöktől sem, de most derült ki, hogy nem is amatőrök ők. Hajózhatóak lettünk. Mindenki a hajóhoz! A fegyvermesterem betölti a patch start pisztolyt. Elindultunk. És hogy meddig jutunk? Kiderül a következő részből.